Csalántea hatása. 6 pozitív hatás, amit mindenképpen érdemes megismernünk. A csalántea hatása már az ókori egyiptomiak és a rómaiak körében is ismertté vált. Az egyiptomiak előszeretettel alkalmazták ízületi gyulladás és derékfájás kezelésére, míg a római csapatok gyakran azért fogyasztották a teát, hogy melegen tartsa őket hideg időkben. Videónkban most összegyűjtöttük a csalántea 6 meglepő pozitív hatását, azonban mielőtt tovább mennénk, kérlek ne felejts el feliratkozni, és nyugodtan megtekintheted korábbi videóinkat is. Magas tápanyagtartalom. A csalán levelei és gyökerei sokféle tápanyagot biztosíthatnak szervezetünk számára, olyan tápanyagokról beszélünk, mint az A és C vitamin, a K és B vitamin, gazdag ásványi anyagokban, mint kálcium, vas, magnézium, foszfor, kálium és nátrium, illetve gazdag aminó és zsírsavakban is, mint például a linolénsav, palmitinsav, szterainsav és olajsav. Továbbá számos olyan anyagot is tartalmaz, ami antioxidánsként szolgálhat szervezetünk számára. A csalántea hatása ráadásul számtalan körben váltott ki érdeklődést a kutató világban, így több tanulmány és kutatás is rendelkezésre áll, amely valóban igazolja, hogy az említett tápanyagok meglétét megtalálhatjuk a csalán leveleiben. Csökkenti a gyulladást. A gyulladás az egyik módja annak, hogy a szervezet meggyógyuljon és leküzdje a különböző fertőzéseket. Azonban a krónikus gyulladás komoly károkat okozhat, ezért is fontos, hogy megelőzzük a gyulladás kialakulásának ezt a fajta típusát. A csalántea hatásai között megjelenik a gyulladás csökkentés is, mivel számos olyan vegyületet tartalmaz, ami természetes módon és aktívan segítheti a szervezetben meglévő gyulladások csökkenését. Leggyakrabban ízületi gyulladások kezelésére alkalmazzák a csalánteát vagy csalánkenőcsöt. Sajnos azonban jelenleg nem áll rendelkezésre elegendő kutatás, hogy biztosan kijelenthessük a csalántea gyulladás csökkentő hatását, ettől függetlenül számtalan helyen javasolják rendszeres alkalmazását ízületi fájdalmak esetén. Hatékonyan támogathatja a prosztatát. Az 50 évnél idősebb férfiak több mint fele szembesül a megnagyobbodott prosztata állapotával. A prosztata megnagyobbodás egyik leggyakoribb mellékhatása a kellemetlen vizelési inger. Egyes kutatások szerint a rendszeres csalántea fogyasztás javíthatja a prosztata megnagyobbodás okozta vizelési problémákat rövid és hosszú távon is, mellékhatások nélkül. Azonban az nem világos, hogy a csalántea hatása pontosan mennyire hatékony az említett vizelettartási problémák kezelésében, ehhez további kutatásokra lesz szükség a jövőben. Csökkentheti a szénanátha tüneteit. A szénanátha olyan típusú allergia, amely az orrnyálkahártyájának gyulladásával jár. A korábban végzett kémcsöves kutatások alapján a csalánkivonatok gátolhatják az olyan típusú gyulladások kialakulását, amelyek a szezonális allergiát is kiválthatják. Habár állnak rendelkezésre kutatási anyagok ezen a területen, mégis sokan csupán placebo hatásról beszélnek, mikor a csalántea hatását említik a szénanátha tüneteinek kezelésére. Bár a csalán ígéretes és természetes megoldásnak bizonyulhat bizonyos allergia típusokkal szemben, mégis további kutatásokra lesz szükség ennek bebizonyításához. Csökkentheti a vérnyomást. Csak az amerikai lakosság közül minden harmadik ember szembesül a magas vérnyomás okozta tünetekkel. A magas vérnyomás már önmagában is komoly egészségügyi aggodalomra adhat okot, hiszen növeli a különböző szívbetegségek és a szívroham kialakulásának kockázatát is. Jó hír azonban, hogy a csalántea hatása több módon is javíthatja a szervezetünk vérnyomását. Egyrészt serkenti a nitrogénmonoxid termelést, amely köztudottan értágító hatással rendelkezik, az értágítók pedig segítenek ellazítani az erek izmait, ezzel elősegítve azok tágulását. Ezen kívül a csalán olyan vegyületeket is tartalmaz, amelyek kálciumcsatorna blokkolóként működhetnek és ellazíthatják a szívet azáltal, hogy csökkentik az összehúzódások erejét. Segítheti a vércukorszint szabályozását. Állatokon és embereken végzett kutatások egyaránt összefüggést mutattak a csalántea hatása és az alacsonyabb vércukorszint között. A legújabb tanulmányok szerint ez annak köszönhető, hogy a csalán olyan vegyületeket tartalmaz, amelyek képesek utánozni az inzulin hatását is. Ahogyan a korábbi előnyöknél, itt is a kezdeti eredmények igen ígéretesnek tűnnek, azonban további kutatásra lesz szükség, hogy teljes magabiztossággal kijelenthessük, a csalántea egyértelmű szerepet játszik a vércukorszint szabályozásában is. Ennyi volt mára a videónk, és ha úgy gondolod, hogy a videóban elhangzottak téged is meggyőztek afelől, hogy itt az ideje elkezdened a csalánteát fogyasztani, akkor dobj egy lájkot a videóra, ne felejts el feliratkozni, nézd meg korábbi videóinkat, és találkozunk a jövő héten.